A Pulitzer-díjas Michael Chabon újabb irodalmi remekművel jelentkezik, igazságról és hazugságról, családi legendákról és egzisztenciális kalandokról. A regény vallomás egy öregember halálos ágyáról. A szerző egy egész kort zsugorít egyetlen életbe és egyetlen életet egyetlen hétbe, amíg a főszereplő elmeséli élettörténetét az unokájának. A háború előtti Philadelphia zsidó nyomornegyedeitől Németország elfoglalásáig, egy floridai nyugdíjas falutól egy New Yorki börtönig, az amerikai űrprogram aranykorától az amerikai évszázad alkonyáig. Egy élet sodró, megható, tragikomikus, alaposan kikutatott és abszolút fiktív átirata, egy olyan életé, amely átível az egész 20. századon. A Ragyog a Hold című regény fordítóját, Pék Zoltánt először a szerzőről kérdeztem. Egy nagyon prominens, kiemelkedő amerikai író abban az 50-es korosztályban. Mi itthon keveset hallottunk róla, talán azért, mert elég amerikai stílus, van ír és stílusokat használ, tehát ezeket a zsáner műfajokat sokat használja eszközként, tehát például a krimi, vagy a sci-fi, vagy a képregény, ez egyik főműve, például a két képregény rajzolóról szólt, amiért megkapta a Pulitzer-díjat elég korán. Azt elég nehéz túlszárnyalni, tehát kint díjakkal halmozzák el, és nagyon fontos írónak tartják. Hozzánk egyetlen regénye jött be, a Vízi Sendőrök Szövetsége, ami egy ilyen alternatív történelmi regénybe ágyazott mindenféle regény, tehát így nagyon sok minden ilyen sakregény, és szeretik ezt, hogy több stílust old egybe, és akkor mindenkinek van benne valami, amit szerethet. Valamint egy filmet említenék meg, ami szerintem nagyon jó volt, ez a Wonder Boys Pokoli Hétvége címen ment nálunk. Michael Douglas főszereplésével egy íróról szólt, aki írói válságba kerül. Egy borzasztó jó film, és az például az ő könyvéből készült. Ennek a könyvnek vajon miért ez a cím, hogy Ragyog a Hold, tehát mire utal ez a cím? Igazából valószínűleg érdemes lett volna megtartani az eredeti címet, de hát az úgy meg nagyon nehéz könyvet eladni, hogy van egy ismeretlen szerző és egy angol szó utána. A mungló többek között, hát itt is egy nagyon sok szójátékról van szó, tehát a hold az egy központi elme, metaforája ennek a regénynek. A hold utazásról is van benne szó, bizonyos kritikus pontokon feltűnik a hold mindenféle szerepben. A mungló maga az egy dalnak a címe, amit szerintem itt a Benny Goodman féle változat van a könyvben, arról beszél, és aztán talán Benny Goodmannel is találkoznak a regény folyamán. Itt arra utal, de hát ezt nem tudtuk mindenhol kiváltani, és ezért maradtunk annál a képnél, hogy ragyog a hold. Ugye ez egy élettörténet, gyakorlatilag egy fiatalember a nagyapjának az életét meséli el. De mennyi az igazság ebből a történetből vajon? Ez egy nagyon jó kérdés, ezt nagyon sokat bolygatják kint a kritikusok. Erre többféle választ is lehet adni. Szerintem mindenkinek a maga életében van igazság és nincs igazság. Tehát itt arról van szó, hogy fiatalember a nagyapja halálos ágyánál ül, és tulajdonképpen első ízben hall olyan történeteket a családjáról, az anyjáról és a többiekről, amikről addig fogalmasan volt, és ami gyökeresen megváltoztatja a saját családjáról és a saját életéről alkotott elképzelését. De közben ugye az anyjával is beszélget, és bizonyos dokumentumok is előkerülnek, bizonyítékok, és ebből igazolódnak is dolgok, meg nem is. És valószínűleg szerintem az az egyik fontos ebben az egész emlékezésben, hogy nagyon kevés abszolút igazság van az életben. Tehát mindenki maga módján éli meg és tapasztalja a dolgokat, és az attól függetlenül nem feltétlen hamis, vagy nem feltétlen igaz, ahogy azt mi látjuk, de mindenképpen van egy szubjektív olvasata, és ezekből lehet összerakni talán az, ami történt, de nem hiszem, hogy egy ember tapasztalatát lehet validnak vagy invalidnak minősíteni. Szerintem itt is erről van szó, hogy nyilván megtörtént valami, és annak van valami igazság tartalma, de mindenki a saját maga módján dolgozza fel ezeket a történéseket, és pláne ugye az idővel ezek az emlékek átalakulnak, az idő azért megdolgozza őket, megsmérlizi, és később másképp látjuk. Szerintem magáról az emlékezés folyamatáról is van szó, tehát az igazság idézőjelben, mint olyan megtalálható és meg nem is ebben a regényben. Mik azok a pontok, amik a nagyapa életében vissza-vissza köszönnek, ugye rendszeresen visszatérnek, vannak ilyen gócpontok a történetben? Igen, az egyik maga a holddal kapcsolatos dolog, hogy ő például a II. Világháborúban Európában harcol, és az a feladata, hogy náci tudósokat fogjon el az amerikai kormánynak. Hát ilyen volt, tehát volt ilyen kommandó, és tényleg ez volt a célja, és az volt alapvetően a lényeg, hogy ezeket a tudósokat megszerezzék, és az amerikai kormánynak dolgozzanak majd, és ahogy dolgoztak is nekik egyébként. És az egyik tudós, akit ő hajszol, az pont a Werner von Braun, aki az egyik rakéta feltalálója. És ezután egy ilyen tulajdonképpen, hát nem is mániának mondanám, de tulajdonképpen már majdnem ilyen rögeszme alakul ki a nagyapában, és ilyen rakétamodellekkel fog később foglalkozni, és később szintén összefut ezzel a Braunnal, aki akkor már az Amerikában van, mert a kormány megszerezte, és hát rehabilitálták tulajdonképpen, és pénzért nagyon kényelmes életet él Amerikában. Tehát a hold egy ilyen szempontból is nagyon összetett motívum, hogy egyrészt ugye a cél, ami felé törekszik,
dolgozik az ember, hogy eljusson oda, még abban az időben, a holdra szállás előtt. Másrészt pedig az állandó kísérőnk, ami tulajdonképpen hol mosolyog ránk, és hol olyan fancsa, olyan néz, és ez a legényben ez is végig elő-elő bukkan. Illetve bekerül egy börtönbe is egy bizonyos időpontban, de miért kerül a börtönbe? Igen, hát börtönbe azért kerül, mert a főnökét megpróbálja megfojtani, hát nem akarja megfojtani igazából, csak kirúgják az állásából, és ő ezt így dokon veszi, mert nem tartja igazságosnak a lépést, és akkor megtámadja a főnökét. Tulajdonképpen ezzel indul a regény. Tehát nem időrendben haladunk végig a történeten, hanem az emlékek ide-oda ugrálnak, de ennek ennyire jól lehet követni, sőt, ez ország kell is hozzá, hogy ne legyen túl egyenes vonalú a történet, hogy akkor mit tudom én, 5 éves vagy 10 éves, hanem ide-oda ugrálunk az időben, és ez az első emlék, amit a főszereplőnk, a mesélőnk hall a nagypjától, és amiről nem is tudott, hogy hát börtönben is ült, mert megtámadta a főnökét. De ennek a börtönben való ülésnek milyen következményei vannak az ő életére? Egyrészt hazudik róla a feleségének, és ebből mindenféle bonyodalmak származnak, már csak azért is, mert a feleségével való kapcsolat is egy nagyon furcsa kapcsolat. Itt meg kell említenem, hogy elég erős a könyvben az a tokosz, hogy a zsidók beilleszkedése Amerikába, és nagyon fontos, hogy hogyan történik, megtörténik-e, hogy összetart a közösség, hogyan házasodnak, tehát hogy nyilván nem törzsön kívül, tehát ugye egy nagyon összetartó, nagyon szűk világot ábrázol, ami persze az a 50-es évek elején meg még inkább az volt, és itt fontos az, hogy hogyan kerül Amerikába a leendő felesége, aki egy koncentrációs táborból, Európából kerül Amerikába, nem éppen legális módon, és ennek később szintén lesz egy nagyon fontos, nagy jelentősége lesz. Ráadásul a felesége beteg is, mentális problémái vannak, mint később kiderül, de hogy ennek mi az eredete és ennek mi a következménye, azt most így annyira nem akarom részletezni, mert az elején egy tulajdonképpen ilyen nyomozati része, hogy mi történik az emberben, és hogy mit tesz vele a bűntudat. Milyen figura ez a nagyapa, tehát milyen emberkép bebontakozik ki ebből a történetből? Én szerintem az benne nagyon jó, hogy egyrészt szerethető, mert tulajdonképpen egy jó akaratú és becsületes ember, másrészt viszont olyan dolgokra képes, vagy betemedik, ami nem szükségszerűen jó. Tehát ahogy bánik egyes emberekkel, ahogy elhanyagolja talán a feleségét, nem figyel oda eléggé a problémára, illetve próbál szemet hújni a probléma felett, és akármit is sejt, vagy tud a felesége múltjáról, azt igazából nem akarja tudni, és ezzel szerintem majd az olvasó is azonosul. Tehát egy ilyen elég összetett és bonyolult figyelek, én kedveltem, megmondom őszintén, még a rögeszméjével együtt is azt, hogy később ilyen rakétamodelleket épít, és a NASA is alkalmazza, és Floridában lakik, ilyen igazi nyugdíjas otthonban, és egy ilyen makacs, konokvén ember lesz belőle, ahogy fiatal korában is az volt, egy kicsit ilyen erőszakos, kicsit ilyen ránézésre, hogy azt mondjuk, hogy könnyen eljár a keze, de ennek ellenére a szív az aranyból van. Még ha mélyen is van ez a szív. De miért csak a halála előtt kezd beszélni vajon? Alapvetően nem egy beszélő típus. Az a típus, aki ez az igazi ilyen macsó férfi, azt hiszem talán így lehetne mondani, tehát az érzéseit azt nem nagyon tudja kibontani, és ez mondjuk a házasságára azért rányomja a bélyegét, inkább kifejezni tudja gesztusokkal és érintéssel és hasonlóval, és azzal tulajdonképpen egész jól el van, de felhalmozódik benne ez a sok szó, és mivel érzi valószínűleg, hogy közel a vég, és mivel az unokája író, ezért cukkolja is azzal, hogy mindenféle hülye történeteket talál ki, és akkor itt van most egy olyan történet, amit érdemes megírni, bár valószínűleg nem gondolja komolyan. Fordítóként egyébként mennyire volt nehéz dolga ezzel a szöveggel? Egyrészt nagyon nehéz volt, mert van benne sok olyan társadalmi közeg, aminek saját szókincse van, például ez a zsidó közeg, ugye eleve az 50-es évek Amerikája, ahol nem annyira mai nyelven beszélnek talán, bár nem durva, tehát nyilván nem lehet annyira arhaizálni még eredeti nyelven sem, tehát mi sem tudjuk visszaidézni, mert legalábbis szerintem, hogy hogyan beszéltek itthon az 50-es években, az nem lesz már autentikus, de ezekkel azért voltak problémák, illetve nehézségek, viszont a szöveg maga olyan szépen van megírva, hogy én nagyon élveztem dolgozni vele, tehát ilyen nagyon kellemes, nem túl bonyolult mondatok, ugyanakkor mégis olyan érzést kelt, hogy ilyen lezseren leült, és így megírta, és így mesél, de valószínűleg nem így volt, én gondolom, viszont nagyon élvezetes szövege van. És ezért olyan könnyű valószínűleg olvasni is, de vajon mivel érdemelte ki ezt a rengeteg díjat, amit elnyert? Nekem nehéz megmondani. Elsősorban ez egy úgynevezett idézőjelbe tenni, a nagy amerikai regények közé tartozik. Tehát, hogy ez, ami több évtizedet hátölelő, az amerikai történelem kritikus pontjait érintő, ugyanakkor az emberi problémákat és a társasági létet érintő kérdéseket is taglalja. Tehát benne van a nagyvilág, a makrokozmosz, a mikrokozmosz, tehát így mindent érint. Nem mondanám, hogy felszínesen, szerintem nem. Inkább nagyon jól megfogja ezeket a dolgokat, és valószínűleg azért is, amiről beszéltünk már, és ami sok kritikus foglalkoztatja, akkor mennyi benne az igazság, és mennyi benne a
kitaláció, de hát alapvetően ez egy regény, tehát a legelső sorban benne van, hogy ez egy regény, attól függetlenül tényleg rengeteg nyilván történelmi adat meg esemény van bent, ami megtörtént, de hát nem hiszem, hogy az a olvasó legfontosabb cél, hogy ezeket kibogozza, de ez a kritikai sikerhez biztos, hogy hozzájárul. Félig meddig egy ilyen családregény tulajdonképpen ilyen több nemzedéket átívelő történet, egy nagyon érdekes emberrel a középpontban, akiről beszéltem, egy ilyen igazi macsó, kemény emberrel, aki azonban elég kemény dolgokon megy végig, ezért is lesz olyan, amilyen, de nagyon érdekes végigjárni vele ezeket a helyszíneket, főleg az európai háborús kaland, az szerintem nagyon érdekes, mert a kalandszót idézőjelbe teszem, no, van benne lövöldözés, meg ilyesmi, de borzasztó jól megfogja azt a háborús légkört, úgyhogy ne legyen ilyen grandiózus, ilyen tankos, lövöldözős sztori belül, hanem egy nagyon érzékeny jelenet szerintem az a rész, és egy tényleg egy legbilincsérő olvasmány szerintem egyszerűen. Ragyog a hold, Michael Chabon izgalmas regényét a 21. század kiadó jelentette meg.